megismertük Szlovákiának ezt a részét, sőt a tegnapi napon kicsit nehéz körülmények között, de egy ízelítőt kaphattunk abból is, hogy milyen volt az az erőd, ahol sok kecskeméti katona is szenvedett, katonáskodott, és nagyon sokan ott haltak meg a környéken. Vážení prítomní, dovolte, aby som prehovorila krátko. Posledné 3 dni sme sa zoznámili s týmto cípom Slovenska a dokonca sme prišli aj do Poľska a mohli sme trošku za ťažkých okolností, ale predsa len vidieť aj taký obranný systém, kde aj kecskemétski vojaci kedysi bojovali. És ha ennek a napnak semmi más haszna nem lett volna, csak az, hogy megérezzük, hogy mekkora távolságok voltak itt, hogy milyen messzire hozták el Kecskemétről és az Alföldről és az ország többi részéről a katonákat, akkor ez már egy nagyon fontos mozzanat, mert hiszen mi egy luxusbusszal utaztunk, és mégis nagyon sokáig tartott az út. Képzeljük el, hogy annak idején mennyire nehéz lehetett ez a katonáink számára. Keby bol len jediný prínos, aby sme si uvedomili, aké vzdialenosti tu existujú, my sme išli síce luxusným autobusom, ale predsa nám to trvalo dlhý čas a pripomeňme si okolnosti vtedajšie, ktoré boli celkom iné. Kecskemét és Felső-Komárnok két különböző nagyságú, különböző méretű város, és nagyon messze, sok száz kilométerre fekszenek egymástól. Kecskemét a Vyšný Komárnik sú veľmi rôznoraké a rôzne obce. Nevük 1915-ben a nagy háború idején kapcsolódott össze, ez azonban hosszú időre feledésbe ment, és a mai rendezvénnyel és az emléktábla elhelyezésével ezt a régi kapcsolatot szeretnénk felfrissíteni. To spojenie spred rokov padlo do zabudnutia a práve dneska sme preto tu, aby sme toto spojenie obnovili a pokračovali v ňom. Most az első világháború centenáriumára emlékezünk, a 100 évvel ezelőtti történésekre. Be kell vallanom, hogy nem ez az ünnepség sorozat ihlette ezt az ötletet, hogy itt állítsunk emléktáblát, sőt magam, mint kutató, nem is az első világháborús kutatások során találtam erre az adatra, hogy Kecskemét és Felső-Komárnok kapcsolatban volt. Musím priznať, že nie to nás preto sme tu, že už dlhšiu dobu sa oslavuje alebo pripomína skôr storočnica Prvej svetovej vojny. Ani ja sa nezaoberám bádaním Prvej svetovej vojny, ale našla som tieto materiály a z toho dôvodu sme to chceli využiť. Sándor István kecskeméti polgármester volt az, akinek az életútját, munkásságát mutattam, és aki szorgalmazta ezt a Felső-Komárnoki akciót. Ja som sa zaoberala bádaním života Istvána Sándora a práve pri tomto výskume som natrafila na tieto údaje. Ő több alkalommal is járt itt, és a kecskemétiekkel több alkalommal végigjártuk azt az utat, amit ő is bejárt annak idején. On tu bol viackrát a my tiež nie sme tu prvýkrát, ktorí sme prešli túto cestu. Egykori útitársai közül néhány talán ismerősen csengő nevet hadd említsek. Nech pripomeniem niektorých z tých, ktorí spolu s ním vtedy tu boli, môžu byť známe tieto mená. Például gróf Rádai Gedeon. Gedeon Rádai. És nem sorolom fel a helyieket. Nebudem újinať miestnych. De vele jött például Szepesházi Imre országgyűlési képviselő. A prišli s ním poslanci Maďarského és parlamentu. Színyei Mersei István kormánybiztos. A István Mersei Színye, vládny poverenec, akik Eperjesről kísérték őt ide. Ktorí z Prešova ho sprevádzali sem. Az egykori Sáros megye területére. Sárišskej Zupy. Mivel már elhangzott több soron, nem fogom most elmondani az akciót és az országos gyűjtést és a kecskeméti gyűjtést, csak nagyon címszavakban emlékeztetek rá. Vállalták házak felépítését, óvodát terveztek, kulturális célokra is meghatározott összeget gyűjtöttek, községháza építéséhez adtak segítséget, és Alsó-Komárnokot is szeretnék volna még segíteni, arra is gyűjtöttek. Nechcem teraz pripomínať údaje, ktoré tu už odzneli, ale nie len obecné budovy, ale aj školy, materské školy stavali a chceli pomôcť ešte aj Nižnému Komárniku. Felső-Komárnok neve Kecskeméten akkor ment be a köztudatba, mert számos kulturális rendezvény és jótékonysági akció szólt a Sáros megyei Felső-Komárnokról,
amit a kecskemétiek el is akartak nevezni Kiskecskemétnek, de aztán ez nem valósult meg, hiszen ez egy történelmi név volt. Občania Kečkemétu sa dozvedeli o vyšnom komárniku vtedy, keď došlo k tejto akcii, ktorá mala pomôcť pri vybudovaní, a robili sa rôzne akcie, dobročinné akcie, kde sa zbierali peniaze. Dokonca bola aj taká mienka, že by sa vyšný komárnik mal nazvať ako Malý Kečkemét, no ale toto bolo historické meno, takže tento nápad nebol realizovaný. Ennek a 100 évvel ezelőtti polgármesternek a családjáról is csak egy mondatot szeretnék mondani. 6 gyermekes édesapa volt, aki az első világháború idején igen ritkán látta a gyermekeit. A felesége vöröskeresztes önkéntes volt, és az egyik fia, Sándor Miklós, valahol ezen a vidéken megfordult, ugyanis 18 éves korában hadi érettségit tett és önkéntesnek jelentkezett, és nem akart fölmentést kapni, pontosan azért, mert ő a polgármester gyereke, és azonnal a tűzvonalba került, megsebesült, és hosszú ideig a Krakói kórházban ápolták. Nechcem obšírne rozprávať o našom niekdašom starostovi, ale treba pripomenúť, že mal 6 detí, ktorých videl veľmi málo, pretože bola v verejnom živote. Jeho manželka pracovala v Červenom kríži a jeho jeden syn aj tu niekde v týchto miestach bojoval. Práve on nechcel sa vystiahnuť z toho, aby nešiel na vojnu, že je synom stylu starostu, a dlho bol potom liečený v krakovskej nemocnici. Mindenkinek szeretném megköszönni, ahogyan a polgármester asszony üzenetében is szólt, hogy hozzá az ügy mellé álltak, hogy megértették és segítették. Chcem takisto poďakovať ako pani starostka všetkým tým, ktorí pomáhali a postavili sa za túto aktivitu. Az emléktábla felavatásával nagyon szeretnénk, ha nem érne véget a kapcsolatunk, hiszen kutatásokat szeretnénk folytatni, és tartós kapcsolatot és barátságot ápolni a felső komárnokiakkal és a környékbeliekkel.